Gratulálok a győzelemhez és a továbbjutáshoz. Ilyen meccsre számítottatok? Ilyen meccsre számítottál itt Vásárhelyen? Pontosan ilyen nehéz mérkőzésre számítottam, de azért megmondom őszintén, azt hittem, hogy a csapaton egy picit jobb teljesítményt nyújt ennél, főleg kapus teljesítményben voltunk, aztán ennyiszer még nem cseréltem kapust ebbe a szezonba, de hát végén úgy érzem, hogy azért az Ungureanu elkapta a fonalat, és Ferling és az Ungureanu tulajdonképpen a holdponton sikerült átlendíteni a csapatunkat. Számomra egy kicsit meglepő volt, hogy Mörtel viszonylag sokáig nem kapott lehetőséget. Van valami sérülése, vagy inkább taktikai oka volt, hogy nem játszott annyit? Debrecenben gyengén kézilabdázott, ez az oka, ez az egyetlen oka. Én következetesen betartom éveleje óta, aki jó teljesítmény nyújt, az kezd a következő mérkőzésen is, és ezzel sarkalom is a játékosokat, hogy a következő meccsen is kialakult kezdőcsapatunk. Aki jó teljesítmény nyújt, bármikor lehetőséget kaphat, és sajnos a mai mérkőzésen se az bizonyította, hogy a Goldberger ellen a következő héten kezdeni fog. Nyilván azon leszünk, hogy kihozzuk a gödörből, egy picit gödörben van az ő teljesítménye, hát remélem, hogy keddig kijön ebből. Az előbb említetted már a kapusok teljesítményén, itt a második félidő elején, hogyha jól hallottam, azt mondtad, hogy beállok a kapuba én, vagy valami ilyesmit. Igen, nem is magamra gondoltam, inkább Irinára, hogy a pályaedzőmre, a kapusedzőmre arra gondoltam, nagyon nem kapták el a kapusok a fonalat. Hozzáteszem, nekik megbocsátom a teljesítményüket, de eddig az egész szezonban kiválóan jól védtek. Én már egyszer számítottam is erre, hogy valahol majd nem fog menni a védés. Tulajdonképpen 20-21 tétmérkőzésünk lezajlott, eddig elégedett voltam velük, ma nagyon nem kapták el a fonalat, illetve hát a végén a hatosfal és a Paula összteljesítménye talán hozta azt, hogy végül is magabiztosan tovább jutottunk. Milyen célok vannak idén a Dunafernél? Ugye elég sok fronton vagytok még érdekeltek. A bajnokság ott ugye elég nehéz lesz előrébb lépni, de az EHF kupa, illetve a Magyar kupa az még ilyen szempontból nyitott. Szóval mi a célkitűzés? Az, ami szeptemberben volt, de nagyon sokan elfelejtik azt, hogy mi szeptemberben is a dobogót és annak az alsó fokát céloztuk meg, tehát én úgy éreztem, hogy reálisan oda a bronzéremre tudunk odaérni. Hát most jelen pillanatban 4 ponttal megyünk ugye a másik helyen, és 4 ponttal hátrányunk a Győrrel szembe. 4 között vagyunk a Magyar kupába, most 8 között vagyunk az EHF kupába. Én azt mondtam a lányoknak, hogy a csapatnak a tartását az bizonyítja, hogy minél tovább minden fronton versenyben maradni. Ezt még megtettük. Egy borzasztó nehéz mérkőzésünk lesz a norvég csapat ellen, a Trondheim ellen az EHF kupába, de ott is megpróbálunk bejutni, mert én azt szoktam mondani, hogy a játékosok meg az edzők is 10 hónapig azért dolgoznak, hogy a végén az utolsó 1 hónapban valamit bezsebeljenek. Nem titkolt célunk, hogy minél előbb szeretnénk végezni. Úgy néz ki, hogy a bajnokságon már nem tudunk csak a második helyen végezni, de még az sincs meg, tehát minden mérkőzésre komolyan készülünk. A bajnokságban egyértelműen mondtam a lányoknak, hogy 7 mérkőzésünk van hátra, mind a 7 BL selejtező. Tehát ilyen hozzáállással kell odállni a meccsekhez. Meg kell nyerni őket, de matematikailag, amíg nem biztos, addig harcolnunk kell. És végül azt hiszem, hogy van egy fontos kérdés veled kapcsolatban, hiszen tavaly is az Újvárosi Kispadon ültél, és idén is az Újvárosi Kispadon ülsz, de gondolom van különbség a két pad között. Tavaly volt keményebb a pad, vagy idén? Én nagyon jól éreztem magam a fiúknál, és megmondom őszintén, sajnálom, hogy nem kaptam tovább bizalmat az NB1-es kispadon a fiúknál. A lányok nagyon korrekten megkerestek az ajánlatokkal. Jól érzem magam itt és a lányok között. Nyilván most a sikernél jobb motiváció nem kell se játékosnak, se edzőnek, tehát most jó a kispad, de tud ez nagyon kemény is lenni. Sikerült megvalósítani az egyik dolgot, amit előzetesen terveztetek, vagyis nagy csatára kényszerült a Dunafer. Hogyan értékeled a mai kupameccset? A mérkőzés előtt azt beszéltük, hogy gyakorlatilag ezen a mérkőzésen mi csak győztesek lehetünk. A győzelmi nagysága az az eredménytől függ. Nyilván a nagy siker az lett volna, ha sikerül legyőznünk a Dunafert. Ennek ellenére tulajdonképpen az egyik szemem sír, a másik nevet. Egyfelől azért, mert tényleg reális esélyünk volt 50 percig, hogy bármi lehet a mérkőzés kifejlete. Ezért örülök egyfelől, másfelől meg egy picit azért szomorkodik az ember, hogy nem sikerült, de összességében úgy érzem, hogy amit szerettünk volna megvalósítani a mérkőzés előtt, azt maradéktalanul megvalósítottuk. Én remélem, hogy ennek az összes hasznát, hozadékát, erényét át tudjuk menteni az elkövetkező bajnoki mérkőzésekre. Mindig azt szokták mondani ilyenkor az esélyesebb csapatok, hogy nem becsülik le az ellenfelet, hogy komolyan veszik a meccset. Ezzel együtt én úgy éreztem, hogy az elején azért talán kisebb ellenállásra számított a Dunafer a
összeállításból, vagy a játékosok reakcióiból én erre következtettem. Ezt nem mondanám, én sokáig együtt dolgoztam az Inde Vilmossal, abszolút nem olyan edző, hogy engedje a csapatának, hogy ilyen legyen. A Dunaferr mindig arról volt híres, hogy az összes mérkőzését komolyan vette, ezt a mérkőzését is komolyan vette. Az az igazság, hogy annyiban tényleg megleptük őket, hogy eszméletlen jó játékkal rukkoltunk elő, és nyilván ez eredményes volt. Mi döntött szerinted végül? Végül az döntött, hogy mi elfáradtunk egy kicsit a végére, és nem tudtunk olyan hatékonyan befejezni a támadásainkat, sablonosak lettek a lövéseink, és hiába voltak meg a helyzetünk, azt nem tudtuk eredményesen befejezni. A kupa menetelés ezzel véget ért, következik a bajnoki menetelés, legalábbis reményeink szerint Vácon van a következő feladat. Igen, egy hét múlva Vácra megyünk. Még egyszer remélem, hogy ezt a formánkat, ezt a hozzáállást sikerül átmentenünk a váci mérkőzésre, és nyilván mi úgy megyünk oda, hogy pontokat szeretnénk szerezni.